Az árva kis őzike meséje. Kerekerdő közepében élt egyszer egy őzike. Éjjel-nappal szomorkodott, nem volt neki senkije. Megsiratta a napot, éjjel meg a csillagot. Bánatában útnak indult keresni a boldogságot, de az tőle elfutott. Hegyen-völgyön barangolt, találkozott egy kősziklával, kinek aranyszíve volt. Fájdalmán, hogy enyhítsen, árnyékában megpihent, s a nagy szikla az őzikét átölelte gyöngéden, s fáradt szívét gyöngyharmattal fette be. Az őzike csak ámul, bámul, nem is érti, mi történik most vele. De egyszerre csak minden virág csillogni kezd körötte, s az őzikének a szemében könnyek helyett gyémán csillag csillogott, lábnyomán hűs mederben aranypatak csobogott. Azóta az őzike már szebbnek látja a napot, és soha többé nem siratja a lehulló csillagot. Mese az erdőről. Ezüst színben csillognak a fák, ágaikon ragyognak a hóbuckák. A fák között a tél lépte, lábnyomok, csendes orujában egy riadt róka kuporog. A búsan tova surranó nap még integet, de a leszálló estéjé már árnyékot vetett. A néma csend is egyre nő, lassan rátelepszik a tájra, csupán még egy kis madárka dalol egyet utoljára. Fekete tűvel, fekete cérnával varják már az éj köntösét, s az ezüst színű ragyogó hópihékre fekete leplet terít majd az ég. S az őszülő öreg tél is már lassan pihenőre tér.